Nem emlékszem, ki vagyok. Csak a hangok. Mindig a hangok. Az emberi elmét nem lehet megváltoztatni. Csak szét lehet törni. És ha széttörted, akkor már nem az a személy, aki volt, hanem az, aki csinálni akarsz belőle. Hidegháború legmélyebb árnyékában. 1953-ban nem a hadseregek harcoltak ebben a háborúban. Nem tankok, nem rakéták. Itt a tudat a frontvonal. A lelkünk az, amit meg kellett törni. Újra formálni. Ellopni. És ebben a sötét világban születik meg a MK Ultra, nem program, hanem egy állam által finanszírozott rémálom. Egy olyan projekt, amely nem a tudomány szolgálatában állt, hanem a hatalom abszolút kontrolljában. A neve MK Ultra. A célja az emberi tudat megsemmisítése és újraprogramozása. A módszere kémia, pszichológiai terror és az etika teljes felrúgása. 1950-ben Kínában az amerikai hadifoglyok, a koreai háború foglyai nyilvánosan vallanak. De nem csak vallanak, sírnak, könyörögnek. Magukat vádolják. Elmondják, hogy kémek voltak, amikor soha nem is voltak. A CIA-nek ez nem kihallgatás, ez elméleti győzelem. A szovjetek és a kínaiak állítják, képesek arra, amire az Egyesült Államok nem, az emberi elmét újraformálni. A jelentések tele vannak szóhasználattal. Ideológiai újraformálás, elmegépesítés, pszichikus kényszer. De a valóság egyszerűbb. Az agy megsemmisítése, hogy azután bármit belehelyezhessenek. A CIA vezetője Walter Bedell Smith 1953. májusában aláír egy titkos parancsot. Fejlesszünk ki olyan eszközöket, amelyekkel bárki elméjét uralhatjuk, bárkit bármiről meggyőzhetünk, akár a saját emlékezetét is kitörölhetjük. A program agya. Sidney Gottlieb. Kémikus. Doktor a Kaliforniai Egyetemen. Zsidó származású, de elrejti. A tudományt istenítette. A titkot szentségként őrizte. Ő volt a CIA kémiai és biológiai fegyverek osztályának vezetője. Ő tervezte meg az LSD-t, hogy megnyissa az elmét. Ő adta ki a parancsot, hogy senki ne tudja, mit kap. Gottlieb nem akar gyilkos lenni. Ő azt akarta, hogy a tudomány átalakítsa a világot. De a tudomány, a nincs etika, csak egy másik fajta kínzás. 1953. november 19. Camp Detrick, Maryland. A CIA biológiai kutatóközpontjában egy konferencián vesz részt Frank Olson, mikrobiológus, a hadsereg munkatársa. A CIA laborjai titokban LSD-t kevernek az italába. Nem figyelmeztetik, nem kérdezik meg, nem adnak informált beleegyezést. A következő napokban Olson pszichózisba zuhan. Hallucinál, paranoiás, sír, könyörög, hogy segítsenek. A CIA nem segít. Helyette elküldik New Yorkba pszichológiai kezelésre, ami valójában megfigyelés. November 28. Olson 9 emelet magasból kiesik egy szálloda ablakán. A hivatalos verzió öngyilkosság. A család gyilkosság. A CIA hallgat 22 évet. Amikor 1975-ben a Rockefeller Bizottság kinyomozza az igazságot, kiderül, Olson tudatlanul LSD-t kapott. A CIA tudta, hogy súlyosan sérült, és nem nyújtott segítséget. Utasítás volt, ne mondjátok meg neki, mit kapott. 2012-ben Eric Olson, Frank fia, nyilvánosan kijelenti. Apámat meggyilkolták. Nem ugrott ki, kidobták. Mi köze a hidegháborúhoz az elme irányításának? Hogyan vált a tudományból kínzás? És vajon tényleg véget ért az MK Ultra, vagy ma is más néven működik? Ha érdekel az igazság, iratkozz fel, és ne maradj le a sorozat további részeiről sem. A High Jump hadművelet,
a náci titkos fegyverek és a Paperclip projekt történetéről. A hidegháború nem csupán fegyverekkel és politikai kifogásokkal zajlott, hanem egy rejtélyes, agyonnyomorító idegességben. Ebben a paranoiás légkörben született meg az emberiség történetének legmeghatározóbbul sötét, etikailag megrázkódtató fejezete, a projekt MK Ultra. Ez volt az amerikai központi hírszerzési ügynökség, CIA titkos programja, amelynek célja nem volt más, mint az emberi elme ellenőrzése, manipulálása és újraformázása. Ez a kutatás nem tudományos kíváncsiságból indult, hanem a hidegháborús geopolitikai érdekből, mintha egy olyan titokzatos biológiai fegyverre kerestek volna választ, amely képes lenne feloldani bármely ellenfél akaratát, becsapni a legjobb kémeket, vagy akár egy egyszerű polgári alanyt is merényletre bírni önkéntelenül. A projekt gyökerei visszavezethetők a CIA korábbi, de már akkor is homályos tevékenységeire. A Project Bluebird 1950-ben kezdődött, annak reményével, hogy megerősítheti az ügynökök emlékezetét, vagy legalábbis kizárólagos információhoz juthasson velük. 2 évvel később, 1951-ben ezt az Operation Artichoke-ra cserélték, melynek célja a hipnózis, a kábítószerek és a pszichés zaklatás vizsgálata volt. Különös tekintettel arra, hogy egy embert rá lehet-e bírni, hogy önkéntelenül merényletet kövessen el. Ezek a projektek már jelezték azt a hajlamot, hogy az orvostudományi etika határait átlépve kísérleteznek az emberi viselkedés fizikai és pszichikai alapjaival. Az igazi forradalom, amely a világot soha többé vissza nem térő módon megváltoztatta, 1953. április 13-án következett be, amikor a CIA igazgatója Allen Dulles pontosan ezennel hivatalosan jóváhagyta a Project MK Ultra indítását. A kódnevű MK utalást jelentett a brit hadsereg Special Operations Executive kódnevű programjára, amely hasonló kutatásokat folytatott. Az Ultra pedig magasabb biztonsági fokozatra utalt, jelezve, hogy ez a program különösen érzékeny és titkos. A projekten belül a Delta kódnév is létezett, amelyet előző hasonló programokra használtak. A program vezetőjének a kiváló kémiai szakértő, dr. Sidney Gottlieb került kinevezésre, aki korábban kémiai fegyverekkel foglalkozott, most azonban az agy legmélyebb zugait akarta feltérképezni. A CIA memóírjaiban kitűnően összefoglalva fogalmazott a célkitűzés. Nincs olyan terület az emberi elmében, amelyet ne kellene felderíteni. Ez a mondat nem egy tudományos hipotézist jelentett, hanem egy brutális kihívást az emberi méltóság és a szabadság minden határa ellen. A hidegháború valós fenyegetései, a koreai háború során amerikai hadifoglyok nyilvános beismerő vallomásai, amelyekben tagadták a biológiai fegyverhasználatot, valamint a szovjet és kínai koncepciós peres rendszerek híre, mind-mind befolyásolták ezt a döntést. A CIA-t az nyugtalanította, hogy a kommunisták valamilyen módon képesek lehetnek az agymosásra, és ők is szerették volna megtudni ennek a titkát, ha létezik egyáltalán. Így indult el egy olyan kutatás, amelynek eredményei nem csak az áldozataik életét zúzták szét, hanem a demokratikus társadalmakban élő bizalmát is komolyan megrázták. A Project MK Ultra léptéke és brutális módszerei még ma is elképesztőek. Nem egy laboratóriumban zajló kontrollált kísérletről beszélünk, hanem egy olyan országos skálán végrehajtott interdisziplináris programról, amelynek keretében több mint 149 alkprojektet hajtottak végre. Ezek a projektek több mint 80 intézményben, több mint 30 amerikai államban, de akár Kanadában is zajlottak, beleértve egyetemeket, kórházakat, börtönöket, saját biztonságos házakat, sőt még fiatalkorúak fogházát is. A résztvevő kutatók számára ismertebb néven mintegy 185 tudós, kutató és tanár közreműködött, de a teljes lista továbbra is titok maradt. A pénzügyi oldalon is óriási összegekről volt szó. A CIA az alkprojektek finanszírozására milliókat osztogatott. Például a kanadai dr. Donald Ewen Cameronnak 1957 és 1964 között $69,000 adott, mai értékkel számolva ez $766,000, a Human Ecology Fund pedig $370,000 ajánlott fel egy épületre Georgetownban, és a Geschickter Alapítvány $370,000 adományozott ehhez hasonló célra. A CIA pénzügyi nyilvántartásai, amelyek később a Freedom of Information Act, FOIA keretében kerültek elő,
részletesen dokumentálják ezeket a kiadásokat. A módszerek sokfélesége ugyanolyan borzasztó volt, mint a létszámuk. A kísérletek alanyai gyakran tudtak a legkevesebbet róluk. A legismertebb eszköz az LSD volt, amellyel a CIA 1953-ban vásárolt be $240,000 értékben, ma körülbelül $4,5 millió, drogot, hogy rendszeresen tesztelje a világ legjobb tudósait. De az LSD nem volt egyedül. Hipnózist, elektrosok terápiát, érzékszervi privációt, pszichikus bombázást, verbális és szexuális visszaéléseket, morfiumhoz való kényszerített hozzászoktatást és leszoktatást, valamint másképpen is sebezhetővé tételt vizsgáltak. Az áldozatok körében a társadalom legsérülékenyebb rétegei uralkodtak. Gyanútlan katonák, börtönben ülő bűnözők, pszichiátriai betegek, prostituáltak, drogfüggők, menekültek, de akár saját ügynökeik is részt vehettek a kísérleteken. Az áldozatokat gyakran tudtuk nélkül vagy hamis ígéretekkel csalták be a kísérletekbe, miközben a kutatók az etikai irányelveket, a Nürnbergi kódot és az ENSZ emberi jogi nyilatkozatát teljes egészében megsértették. Néhány kiemelkedő kísérleti módszer és helyszín, amelyek a projekthez kapcsolódnak. Helyszín és résztvevők: San Francisco, Marin County, New York City. Gyanútlan férfiak. Kísérleti módszer: Operation Midnight Climax. Kormányzati prostituáltak segítségével férfiakat csaltak biztonságos házakba, ahol titokban LSD-t adtak nekik, majd kétirányú tükör mögött figyelték őket. Cél: a halucinációk, viselkedési változások megfigyelése, potenciálisan új kihallgatási technikák kifejlesztése. Helyszín és résztvevők: Allen Memorial Institute, Montreal. Kanadai pszichiátriai betegek. Kísérleti módszer: Psychic Driving. Dr. Donald Ewan Cameron, kanadai pszichiáter, a betegeken pszichés újraprogramozást hajtott végre. A depaterninghez hosszú időn át tartó kómában tartotta őket barbiturátokkal, majd erős elektrosokokat adagolt. A Psychic Drivinghez naponta többször ismételt mondatokat játszott le nekik. Cél: skizofrénia gyógyítása. Hamis cél: valójában az identitás és emlékek eltörlése, majd újrakódolása. Helyszín és résztvevők: McGill Egyetemmel kapcsolatos intézmények. Kísérleti módszer: Hebb-féle pszichológiai izoláció. Dr. Donald Ewan Cameron publikált erről, ahol betegeket kis cellákba zárta, klinikai kómába helyezte őket, hipnózissal és drogokkal, majd folyamatosan ismételt mondatokat játszott le nekik. Cél: információ kicsikarása, személyiségváltoztatás. Helyszín és résztvevők: CIA tulajdon, de az ALK projektek eredményeit használta fel. Kísérleti módszer: Kubark Interrogation Techniques. A CIA hivatalos kihallgatási kézikönyve 1963, amely a kényszerítő kihallgatás alapdokumentuma. Cél: a kísérletek eredményeinek gyakorlati alkalmazása a kihallgatások során. Ezek a módszerek nem csak testi fájdalmat okoztak, hanem radikálisan megsemmisítették a személyiségek identitását, véglegesen megzavarták a pszichikai stabilitást, és súlyos, örökös trauma maradványokat hagytak maguk után. Az áldozatok nem tudtak tiltakozni, mert az etikai kereteket ők maguk alkották meg, miután az elme elleni háború elindult. Most pedig tekintsük meg egy kicsit részletesebben, hogy hogyan is zajlottak ezek a kísérletek. A betegek. Hetekig alszanak, mert Cameron elaltatja őket barbiturátokkal. Napi 100 mg LSD-t kapnak. Ez 1000-szeres a normál pszichedélikus adaghoz képest. Elektrosok terápiát kapnak 30-50-szeres erősségben, napi több alkalommal. És hallgatják a Psychic Driving szallagokat, ugyanazt a mondatot órákon, napokon, heteken keresztül. Nem vagyok bűnös. Szeretem a családomat. Nem voltam kém. A hatás: az agy széttörik. Patricia Martindale. 33 napig aludt. Amikor felébredt, nem tudott írni, olvasni, beszélni vagy felismerni a gyerekeit. Linda McDonald. 77 elektrosokk után elveszítette az emlékezetét 10 évre.
Egy férfi, aki depresszió miatt jött, elfelejtette a saját nevét. Egy nő, aki pánikbetegséggel került be, elfelejtette, hogy nő. Cameron ezt gyógyításnak nevezte, a CIA ezt sikernek tekintette. Az MK Ultra 150 projektből állt, 80 intézményben, 12 államban és Kanadában. A CIA szándékosan választotta a határon túli helyeket, ahol a szabályozás gyenge, a tudósok ambíciózusak és a hatalom titokban működik. Johns Hopkins, LSD-tesztek önkéntesek nélkül. Harvard, pszichológiai kényszer katonai alanyokon. Yale, hipnózis és kémiai anyagok kombinációja. Bellevue kórház, drogfüggők, akiket LSD-vel kezelnek, anélkül, hogy tudnának róla. Subproject 39. Dr. Harold Abramson chicagói börtönben LSD-vel kezeli a drogfüggőket. James Turner, 1956. LSD után megpróbálja kivágni a szemét egy törött üvegdarabbal. A kísérleti naplóban. A szubjektum agresszívvá vált, megszakítottuk a kezelést. Subproject 43. A haditengerészet hipnózis plusz LSD kombinációját teszteli. A katonák hipnotizált állapotban vallanak hamis bűnökről, gyilkosságról, kémkedésről, családon belüli erőszakról. A CIA jelentése: a szubjektumok mindenre hajlandóak, ha a kérdő hiteles. Subproject 82. New York-i bárok, prostituáltak, LSD-s italok. A férfiakat, akiket kémkedéssel gyanúsítanak, szexuális kényszernek vetik alá. A CIA kamerákkal rögzíti a jeleneteket. A dokumentációban bizonyítékgyűjtés, a valóságban szexuális erőszak, alkohol, drog, nyilvános megaláztatás. Subproject 54. A BZ-gáz tesztelése. A BZ egy növényi eredetű halucinogén, 72 órás pszichózist okoz. Egy katona a saját kezét harapta, sírt, ordított, nem ismert meg senkit. A kísérlet végén a kutatók így értékelik: a szubjektum visszatért a valóságba. De vajon milyen valóságba? A Project MK Ultra sötét történetének egyik legtragikusabb és legfontosabb pillanata 1953. novemberében zajlott le New Yorkban, Frank Olson halálával. Olson volt egy kiváló vegyészmérnök, a hadsereg tudósa, aki éppen a projekthez kapcsolódó titkos találkozón vett részt, amikor történt a dráma. A részletek szerint a találkozóra 2 héttel korábban, április 13-án került sor, amely pontosan egy évvel azután történt, hogy a CIA igazgatója Allen Dulles hivatalosan is elrendelte az MK Ultra indítását. Ezen a találkozón, amelyen Olson is részt vett, az egyik koktélon belül LSD-t kevertek, anélkül, hogy az illetők tudomást szereztek volna róla. Ez a kísérlet nem volt semmi mellékes, hanem direkt manipuláció volt, amelynek célja az volt, hogy megnézzék, mit csinál egy tudós egy halucinációk által kísért, pszichikailag instabil állapotban. Olson reakciója ijesztő volt. A halucinációk hatása alatt szenvedve teljesen összeomlott. 9 nappal a koktél után, 1953. november 28-án este 10 emeleti hotelszobájából repült ki az ablakon, hogy a járdára zuhanjon. A helyszínelők, valamint a CIA és a rendőrség hamarosan öngyilkosságnak minősítették a halált. Ez a hivatalos történet azonban nem vált be senkinek. A tragédia körüli rejtélyek, a zuhanás előtti aggodalomra utaló jelek, valamint az, hogy a CIA azonnal elhallgattatta a dolgot, folyamatosan gyanúkat keltettek. Csak 1994-ben derült ki az igazság, amikor a rendőrség engedélyt adott az exhumálásra, halálának 40. évfordulóján. Az új boncolás során végzett vizsgálatok egyértelműen kimutatták, hogy a koponyasérülések nem csak a zuhanásból adódtak, hanem olyan súlyos testi erőszakot is jeleztek, amelyek inkább balesetről, mint öngyilkosságról tanúskodtak. Ez a tény a halál valószínűsíthető gyilkossággá alakította át, amelynek tettesei a CIA tudta nélkül történt kísérletek során megszállták a tudóst. Frank Olson tragédiája a titokzatos projekten nyilvánossá válásának kulcs szerepet játszó momentumá vált. A családja, különösen fiatalabb fia Michael, hosszú éveken át küzdött az igazságért.
A harc során a család a CIA-tól titkos dokumentumokat is megkapott, amelyek igazolták, hogy Frank részt vett az MK-Ultra kísérletekben. Végül, 1975-ben a Church bizottság nyomozása során, amely felfedte a projektek létezését, a CIA hivatalosan is bocsánatot kért a családtól. Gerald Ford elnök személyesen írt egy levelet, amelyben megbánást fejezett ki. A bocsánatkérést követően a család $750,000 kártérítést kapott, amely nem csupán anyagi ellenszolgáltatást jelentett, hanem hivatalosan is elismerte a történtek súlyát. Frank Olson esete nem csak egy tragikus baleset volt, hanem a CIA-nak a saját illegális tevékenységeivel szembeni etikai felelőssége, valamint a kormányzati intézmények titkolózásának és hazugságának a látható példája. Ő lett az első hivatalos áldozat, aki meghalt azért, amit az elme elleni háborúban műveltek. A titokzatos projekt MK-Ultra létezése csak a 20. század második felében került a nyilvánosság elé, és ez a felfedés nem egy cikk vagy egy dokumentumfilm eredménye volt, hanem két konkrét kongresszusi bizottság hosszas és kemény munkájának köszönhető. Az események forgatókönyvét Seymour Hersh, a New York Times újságírója írta meg 1974-ben, amikor cikkeit közölte a titokzatos CIA program létezéséről. Hersh cikkei felkavarták az országot, de a részletek hiányában a döbbenet csak fokozódott. A kongresszus ekkor létrehozta a Church bizottságot, amelyet Frank Church szenátor vezetett. Ez a bizottság, valamint Nelson Rockefeller elnök által létrehozott híres nevű Rockefeller bizottság hónapokon át vizsgálódott, és a CIA-tól kényszerítette ki a megmaradt dokumentumokat. A felfedezett iratok, amelyekből csak részletek maradtak fenn, de még így is rettenetes képet festettek a történtekről, megrázták az amerikai közvélemény. A Church bizottság meghallgatásainak hangjátékában a CIA igazgatója, William Colby, és a korábbi igazgató, Richard Helms a károsztatásnak nézett elébe. Mindketten elismerték, hogy a program hibákat követett el, de a részletek, a lépték, a súlyos traumák, amelyeket az áldozatok szenvedtek el, csak lassan kerültek napvilágra. A bizottság nyomozása azonban nem csak az MK-Ultra részleteit derítette fel, hanem egy egész hálózatot a CIA illegális tevékenységeiről, beleértve merényleti terveket is Fidel Castro és Patrice Lumumba ellen. Ez a nyomozás arra a következtetésre jutott, hogy a CIA túllépte a jogszabályokat, súlyosan megsértette az Amerikai Egyesült Államok alaptörvényének garanciáit. A felfedés után következett a hivatalos bűnhődés. Gerald Ford elnök, aki 1976-os elnökválasztási kampányában ígéretet tett arra, hogy az Egyesült Államok nem fog többé illegális emberi kísérleteket végezni, azonnal intézkedett. Azonnal kiadta az Executive Order on Intelligence Activities rendeletét, amely pontosan meghatározta, hogy a CIA és más hírszerzési ügynökségek milyen feltételek mellett végezhetnek el kísérleteket embereken. A rendelet alapfeltétele az volt, hogy az alanyoknak megfelelően tájékoztatott, írásbeli, tanúval jelenlévő és visszavonható beleegyezésük kell, hogy legyen. Ez a döntés nem csak az MK-Ultrahoz kapcsolódó kísérletek megszüntetését jelentette, hanem új, szigorú etikai és jogi keretet hozott létre az egész nemzeti hírszerzési rendszer számára. A projektek felfedése mélyen megrázta a nyilvános bizalmat a kormányzati intézményekben, és egy új generációs vitát indított el a nemzetbiztonság és az egyéni szabadságok közötti egyensúlyról. A Church bizottság munkája emlékeztetőül szolgál arra, hogy a demokrácia csak akkor működik, ha van olyan ellenőrző szerv, amely képes az abszolutizmus ellen fellépni, még a legtitkosabb, legérzékenyebb hivatalok esetében is. A Project MK-Ultra áldozatai között olyan emberek is voltak, akik a sorsuk ellenére híressé váltak és hagyományt teremtettek. Kettő közülük, Ken Kesey és Candy Jones a mai napig élő legendák, akiknek élete újfajta perspektívát nyújt a titkos programok hatásairól. Ken Kesey, a One Flew Over the Cuckoo's Nest című klasszikus regény írója, a projekt egyik legismertebb, de paradox áldozata. Stanfordon önkéntesként vett részt LSD kísérletekben, amelyeket az MK-Ultra keretében hajtottak végre. Ezek a kísérletek, amelyeket azzal az ígérettel fogadtak el, hogy segítik a tudományt, nagy hatással voltak Keseyre. Inspirálták a pszichedelikus mozgalommal párhuzamosan, és közvetlenül járultak hozzá a One Flew Over the Cuckoo's Nest regény kialakulásához, amely egy pszichiátriai klinika borzalmainak szemtanújaként mutatja be a rendszert.
Később Kesey szervezett acid testnek nevezett bulikat, amelyek LSD fogyasztáson alapultak, és amelyek hatalmas hatással voltak a 60-as évek hippi kultúrájára és a pszichedelikus zenére. Ken Kesey története egy olyan rejtélyes átváltozásról szól, amely egy áldozatot egy új kultúra forradalmárjá tett, ahol a kísérlet sötét eredménye egy új önfelett életformát váltott ki. Másutt, a legendák és konspirációs elméletek terére lépve, a Candy Jones, valódi nevén Jessica Wilcox esete hatalmas szerepet játszik a modern, alternatív MK Ultra narratívában. A The Control of Candy Jones című könyv szerint Candy egy áldozata volt a CIA egy különleges, még sötétebb részprogramjának, amelynek célja az új világrend kialakítása volt. Ez a történet azonban nem a hivatalos dokumentumokból származik, hanem Cathy O'Brien könyvéből, Transformation of America című művéből, amely egyenesen a Project Monarchról szól. A Monarch Projectnél az áldozatokat, akiket rabszolgáknak, slaves neveztek, traumatikus bántalmazás, pszichikai bombázás, hipnózis, elektrosokk és LSD segítségével több önálló személyiségre osztották szét. Ez a többszörös személyiségzavar, DID kényszerített kialakítása után újra programozták őket különböző funkciókra, például gyilkolásra, delta, szexuális célokra, beta, vagy rituális bántalmazások elvégzésére, teta. A történet szerint Candy az egyetlen ismert felgyógyult túlélője ennek a rituális bántalmazásnak, amelynek során politikai vezetők, sőt elnökök is részt vettek a programozásban. Köztük Ronald Reagan, Gerald Ford, Dick Cheney és George H.W. Bush. Ez a narratíva, bár forrásai vitatottak, hihetővé válik a történet más részeit keresve, például Andy Perot történetében, aki azt állítja, hogy a Silva módszert is használták a programozásához, és amely kapcsolatot sugall a Montauk Project-tel. A Project MK Ultra 1973-ban hivatalosan megszűnt, amikor a CIA igazgatója, Richard Helms, parancsot adott az iratok megsemmisítésére, mivel a program már nyilvános skandálként vitatott volt. Sid Gottlieb, a projekt vezetője, saját kezűleg szétrombolt több doboz dokumentumot, hogy törölje a nyomokat. Ez a megsemmisítés azonban nem zárta le a történetet. A 20 000 oldalnyi dokumentum, amelyet később a CIA kénytelen volt felszabadítania, a Freedom of Information Act FOIA miatt csak a program csipkacskarája volt. A valódi lépték, a súlyos traumák, a számos áldozat nevei, valamint a résztvevő kutatók és politikusok listája mind-mind elveszett. Ez a tisztogatás magyarázza, miért marad még mindig olyan sok rejtély a projekttel kapcsolatban, és miért olyan könnyű a fantáziánknak odacsapni a hiányzó darabkákra. Az örökségét tekintve a projektnél két fő vonalat lehet különböztetni meg, a hivatalos és a sötét. A hivatalos örökség a modern etikai szabályozás, a tudományos kutatásokhoz való beleegyezés szabályozása, amelyet Gerald Ford rendelete hozott létre. Ez a változás, amely a CIA-tól is elvárja, hogy a kísérletekhez megfelelően tájékoztatott beleegyezést kérjen, alapvető fontosságúvá vált a modern orvostudományban. Ugyanakkor a sötét örökség, amelyet a konspirációs elméletek, a filmek, a könyvek és a dokumentumfilmek hordoznak, még mindig élő. A Montauk Project, a Tavistock Intézet, a Bohemian Grove, Henry Kissinger, Ronald Reagan, a We Never Sleep, soha nem alszunk, idézet. Ezek az elemek nem csak fantasztikus találmányok, hanem a projekthez kapcsolódó, de sosem hivatalosan elfogadott történetek eredményei. Stephen Kinzer újságíró a Poisoner in Chief című könyvében azt állítja, hogy az MK Ultra nem más, mint a náci és japán hadbírósági kísérletek folytatása, és még be is vonnak német orvosokat, mint Walter Schreiber tábornokot, aki engedélyezte a kísérleteket Auschwitzban. Így a Project MK Ultra ma is két arccal néz vissza a jövőre. Egyfelől a hivatalos történet egy tragikus avatár, egy olyan pont, amikor a nemzetbiztonság érdekei olyan messzire sodorták el a demokratikus értékeket, hogy kénytelenek voltunk újra meghatározni a tudomány és az etika határait. Másfelől a konspirációs történet egy fenyegető jövőként szolgál, ahol a technológiai fejlődés, például az agy-számítógép interfészek, Neuralink, újra lehetővé teszik az elmék ellenőrzését, és a titokzatos hatalmak továbbra is próbálják manipulálni a társadalmat. A projekten nyilvánosság utolsó 40 évében, ahogy Lucas Meyer figyelmeztet, a geopolitikai feszültségek újraélednek, és ez veszélyes kombinációt alkot a viselkedés szabályozásra alkalmas technológiákkal. A titokzatos, misztikus hangulatú MK Ultra története, amelyet a videó szövege meg akar fogni,
nem csak egy módbeli büntettet mesél el, hanem egy figyelmeztetést is tartalmaz. A tudomány erejét akkor használhatjuk a legbiztonságosabban, ha a moralitás és a felelősség mindig mellette áll. A Vaut és a Hút a történet természete adja. Az a rejtély, hogy hogyan tudott egy fejlett demokrácia ilyen mélységekre süllyedni. És az, hogy a rejtélyes hatású öröksége továbbra is működik-e a sötétben. Hol húzódik a határ a tudomány és a kontroll között? Tudtad, hogy a Project MK Ultra dokumentumainak 90%-át soha nem találták meg? Mit rejthet még ma is a CIA széfje? Ha egy átlagember, mint Candy Jones, programozható volt a 60-as években, hányan lehetnek ma elalvó ügynökök a társadalomban? El tudod képzelni, hogy te is részt vettél egy kísérletben, anélkül, hogy tudnál róla? Hogyan tudnád bizonyítani, hogy az elmét tényleg a sajátod? Mi lenne, ha a legnagyobb konspirációk valójában figyelmeztetések lennének? Talán nem az a fontos, hogy ki tudja, hanem hogy te mit teszel, miután hallottad az igazságot. A válaszaitokat kommentben várom. Amennyiben tetszett a videó, kérlek iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be a kis csengő ikont is, hogy ne maradj le a legújabb videókról. Valamint, ha még nem láttad a sorozat többi részét, akkor ajánlom figyelmedbe a Paperclip, High Jump és a náci UFO-ról szóló videókat. Köszönöm, hogy megnézted ezt a hosszú videót. Találkozunk a következő videóban.